Guten Tag, liebe Damen und Herren. Herzlich willkommen hier bei uns in Harast. Sehr verehrte Gäste, es ist mir eine sehr große Freude, Sie auch dieses Jahr im Namen des Chors der örtlichen Selbstverwaltung der Ungardeutschen herzlich begrüßen zu dürfen. Besonders willkommen heiße ich unseren zweiten Bürgermeister Josef Karl, den Vorsitzenden der örtlichen Selbstverwaltung der Ungardeutschen Franz Gerber und die Vertreter der Selbstverwaltung. Sehr herzlich begrüße ich die Chöre aus Biotorvágy, Dunaharaszti, Pusztavám, Soroksár, Szigetcsép, Tarján. Ich freue mich darüber, dass Sie alle heute mitfeiern. Mit dem nächsten Gedicht möchte ich Sie begrüßen. Schön, dass ihr gekommen seid. Seid gegrüßt, ihr lieben Gäste, gegrüßt mit einem lieben Wort, ihr aus der Stadt und aus dem Neste, die ihr erschienen seid an diesen Ort. Seid willkommen, ihr lieben Gäste, die ihr kamt in großer Zahl, heute zu diesem schönen Feste, seid willkommen tausendmal. Lasst den Alltag Alltag sein, heute wollen wir uns des Lebens freuen. Nicht jeder hat immer Gelegenheit zu ungezwungener Heiterkeit. Wir wünschen euch in unserer Runde noch manche frohe und glückliche Stunde. Tisztelt vendégeink, kedves hölgyeim, uraim! Szeretettel köszöntöm Önöket itt nálunk Dunaharasztiban. Örülök, hogy az idei évben is ezen a napon köszönhetem Önöket a helyi német önkormányzat Schwab dalkör kórusa nevében. Külön tisztelettel köszöntöm Karl József alpolgármestert, Dunaharaszti város képviselőit, Gerber Ferencet, a helyi német nemzetiségi önkormányzat elnökét és a képviselőket. Szeretettel köszöntöm Biotorvágy, Dunaharaszti, Pusztavám, Soroksár, Szigetcsép, Tarján kórusait. És örülök annak, hogy Önök ma velünk együtt ünnepelnek. Az előbb elmondtam egy kis köszöntő verset németül, ami igazán úgy németül áll össze és passzol, rímel. Természetesen magyarul is elmondom, de hát egy kicsit más a csengése a versnek. Következő a vers magyarul. Szép tőletek, hogy eljöttetek, mindannyian legyetek kedves szóval üdvözölve, kik a városaitokból, lakóhelyeitektől megjelentetek ezen a helyen. Legyetek ezerszer üdvözölve mindannyian, kik ilyen nagy számban eljöttetek erre a szép ünnepségre. Engedjétek a hétköznapot hétköznapnak lenni, ma az életet ünnepeljük, hiszen nincs mindig lehetőség a felszabadult derűre. Kívánunk még egyszer boldog és vidám órákat körünkben. És a rövid kis köszöntő után felkérem Gerber Ferencet, a Dunaharaszti Német Nemzetiségi Önkormányzat elnökét, hogy köszöntse a jelenlévő vendégeinket. Jó napot kívánok, kedves hölgyek, urak, kedves vendégeink! Engedjék meg, hogy nagy szeretettel és tisztelettel köszöntsem Önöket a Dunaharaszti Német Nemzetiségi Önkormányzat nevében. Köszönöm, hogy ilyen sokan elfogadták a meghívásunkat, és eljöttek erre a kórus találkozóra. Az ének, a dal egy csodálatos dolog, hiszen örömünket, bánatunkat ki tudjuk vele fejezni, de talán a legcsodálatosabb benne, hogy milyen közösségépítő szerepe van, hiszen Önök az ország különböző részéről, ki közelebbről, ki távolabbról, akár órákon keresztül utaztak azért, hogy mi itt együtt lehessünk, és egymás dalait meghallgathassuk.
A dalokat, amelyeket a szüleinktől, nagyszüleinktől örököltünk, és hogyha önök nincsenek, ezeket a dalokat talán elfelejtenénk, és nem tudnánk a gyerekeinknek továbbadni. Én köszönöm önöknek ezt a fáradtságos munkát, tudom, hogy ez egy szórakozás, de egyben egy nagyon komoly feladat, és egy nagyon komoly munka. Hétről hétre, hónapról hónapra elmenni a próbákra, akkor is, mikor az embernek sokszor nincs kedve. De mégis nagyon örül, hogy végre elment, mert jó egy olyan közösségnek a tagjának lenni, ahol jól érezzük magunkat, és még hasznos dolgot is csinálunk, hiszen gyermekeink, unokáink számára megőrizzük a múltnak a pillanatait. Én ehhez kívánok önöknek további sok sikert. Kérem, érezzék ma nagyon jó magukat nálunk, és a vacsorához majd jó étvágyat kívánok. Köszönöm szépen. Itt Dunaharasztiban komolyan dolgozunk a német nemzetiség, hagyomány, a kultúra megőrzésén, és a kórusokon kívül óvodában, iskolában, különböző civil egyesületekben igen komoly munka folyik a tánc és az énektanítás terén. Ez a mai kórus találkozó abból egy picit rendkívüli, hogy a mai az első olyan kórus találkozó, ahol a nyitótáncot pici gyerekek, talán óvodás korú, meg alsó tagozatos korú gyerekek fogják adni. Kérem, fogadják sok szeretettel a Rosinen tánccsoport bemutató táncát.
Köszönjük a Rozinen tánccsoportnak a kis műsort. A tánccsoportot Dudás Gabriella vezeti, a tánctanár pedig Rötszer Viktória. A következő percekben pedig a színpadon a CSIP szigetcsépi német hagyományőrző énekkart látjuk. Kérem, fogadják nagyon sok szeretettel az énekkar műsorát. Im Namen unser Chor CSIP von Szigetcsép begrüße ich Sie alle ganz herzlich. Unser Chor wurde im Jahr 2000 vom János Kitzinger gegründet. Bis 2004 war unser Chorleiter Josef Ligeti, dessen Aufgabe wird jetzt von Attila Dósa erfüllt und auf Akkordeon wird der Chor auch von ihm begleitet. Einige von unseren Liedern stammen von heutigen Zeiten. Andere, die ganz alt sind, singen wir so, wie wir es von unseren Eltern und Großeltern gelernt haben. Wir bedanken uns sehr für die Einladung. Wir sind gerne gekommen. Bitte empfangen Sie unser Programm so herzlich, wie wir uns dazu vorbereitet haben. Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit a Szigetcsépi CSIP énekkar nevében. Hagyományőrző énekkarunk 2000-ben alakult Kitzinger János szervezésében. Több éven keresztül Ligeti József irányította a csoport munkáját, ezt a feladatot jelenleg Dósa Attila látja el, aki egyben a csoport harmonika kísérője is. Énekelünk régebbi és mai német dalokat, és emellett igyekszünk felkutatni a szüleink és nagyszüleink által énekelt régi, szép sváb énekeket, feleleveníteni és megörökíteni szokásaikat. Mai műsorunk és Schneider Mond, Kleiner Harmonikaspieler, Ipina Pues, ez is egy szigetcsépi svábének, Igé in den Garten. Köszönjük a vendéglátóknak a meghívást, a szíves fogadtatást, nagyon nagy örömmel jöttünk ide. Fogadják kérem műsorunkat olyan szeretettel, amilyen szeretettel mi is készültünk. Zu meinem
még egyszer köszönjük szépen a Szigetcsépi Német Hagyományőrző Énekkar műsorát. A következő percekben fogadják, kérem, sok szeretettel Biatorbágyi Glockenklang kórus dalcsokrát. Kórusunk nevében szeretném megköszönni a meghívást a Dunaharaszti Sváb Dalkör által rendezett kórus találkozóra. A Biatorbágyi Glockenklang kórus 1999-ben alakult. Elsődleges feladatunknak érezzük a német nemzetiségi kultúra, valamint énekzenei hagyományok ápolását. Rendszeres közreműködői vagyunk Biatorbágy város német nemzetiségi önkormányzata, a Thurwaller Stammtisch Egyesület rendezvényeinek, egyházi ünnepeken tartott szentmiséken is énekelünk. Kapcsolatot tartunk a környező települések énekkaraival, szoros barátságot ápolunk az Etyeki Rozmarin kórussal, akikkel minden évben együtt emlékezünk a német ajkú lakosság elűzésének évfordulóján. Szoros kapcsolatot tartunk német testvérvárosunkkal, Herbrektingennel is. A testvérvárosi napok kultúrprogramjának is aktív szereplői vagyunk, mind itthon, mind Németországban. Felkészítő karnagyunk, Kondó Naoko, aki ma sajnos nem lehet itt velünk, végtelen türelemmel igyekszik elsősorban megismertetni és megszerettetni az éneklés rejtelmeit. Vezetésével 2010. június 5-én a Landesrat által szervezett minősítőn dicséretes aranyminősítést szereztünk. Kívánunk minden kórusnak még sok szép együtt töltött évet, legyünk továbbra is hűséges ápolói a német nemzetiségi kultúra szép hagyományainak, népdalainak. Kívánom a résztvevőknek, hogy még sokáig leljék örömüket abban, amit szeretnek, daloljanak maguk és a mások örömére. Fogadják szeretettel a mai szép alkalomra válogatott összeállításunkat. Dalaink: Heimat, o Heimat, Du liegst mir im Herzen, Wenn der Wein blüht, Donautallied. Harmonikán kísér minket Roth Antal.